reggeli óráim azok produktívabbak, de ugyanakkor este át gondolom, hogy mit kell csinálnom. Tehát, hogy én hiszek abban, hogy addig, amíg alszol, addig is a tudatalattid az foglalkozik ebben a témával. Ezért egy kicsit én azt szoktam csinálni, hogy pihentetem a dolgokat. Tehát, hogy elkezdek rajta ötletelni, leírom. Nagyon fontos az, hogy ki kell írni. Sziasztok! A mai beszélgető partnerem, akit meghívtam közbe festeni és ide a Médbájúba, Weiser István. Neki sem csak egy címe van, mint ahogy korábban a Sudár Györgyinek sem. Őt ismerem egyrészt a marketing területéről, nagyon sok érdekes és szórakoztató előadást hallottam tőled, de aztán olvastam könyvedet is, tehát valamilyen más formában is kifejezted majd magad, és utána megismertelek úgy is, mint coach, aki vállalkozóknak segít, és kíváncsi lennék, hogy lesz az egyikből a másik, vagy melyik volt előbb, vagy hogy alakult a te életed úgy, olyan irányba, hogy most ide megérkezzél. Értem. Köszönöm szépen, sziasztok! Hát azt gondolom, hogy nem lehet így nagyon szétválasztani, ez inkább egy ilyen folyamat, vagy inkább az, hogy így én azt hallottam, hogy az embert így az álmai azok így kergetik, tehát hogy így nem gondolom, hogy folyamatosan megtalálnak bennünket az álmaink. És aztán, hát én szerintem inkább úgy kezdeném, hogy gyerekkoromban is, akkor is mondjuk például imádtam rajzolni, és a nagyapám is festett, emiatt volt egy ilyen családi elhívásom, de rengeteget barkácsoltam például gyerekkoromban, meg szereltem, apámnak is műhelye volt, meg nagyapámnak is volt műhelye, és ott rengeteg időt eltöltöttem, és akkor így volt egy ilyen, hát ez egy ilyen konstruktív légkör, tehát hogy mindig támogatták ezt a szüleim. Vagy például egy nagyon érdekes, vagy gyerekkoromból, ha visszagondolok, akkor egy nagyon érdekes momentum volt, hogy mondjuk szüleimmel együtt, meg testvéreimmel együtt építettünk még egy terepasztalt. És akkor emlékszek, hogy mondjuk amikor édesanyámmal mondjuk csináltunk, mondjuk hegyet kellett csinálni, akkor ez egy ilyen, gondolkoztunk, hogy csinálunk hegyet. Pláne mi Szegeden lakunk, úgyhogy nekünk az különösen nagy kihívás volt, hogy lehet hegyet csinálni. És aztán rájött anyám, hogy Hungarocell lesz, abból lesz a hegy, és akkor sosem fogom elfelejteni azt, hogy gondolkoztunk, hogy a Hungarocellt hogy lehet formálni, mert ugye, hogyha az nagyon nehéz, szétmegy, meg nem tudom mi. És akkor emlékszek, hogy édesanyámmal szétszette a rakéta porszívónak így az elemeit, volt egy ilyen rossz porszívónk, és akkor azt így melegítettük a konyhába, és akkor avval a porszívónak az elemével így hozzányomtuk a Hungarocellhez, és akkor az elkezdett így összenyomódni. Egy nagyon jó barátomnak az édesapjának volt egy reklámcége, és akkor ott gyakorlatilag ott eltöltöttem 3 évet, miután megcsináltam a saját cégemet, és akkor ott is grafikai munkákat csináltam. Szóval nekem az első saját céged, ez mivel foglalkozik? Dekorációval. Aztán összeismerkedtem a feleségemmel, aki meg belsőépítész, és akkor így csináltunk egy kreatív stúdiót Szegeden, aztán szinte ez 2000-ben megalapítottuk, és 2000-től meg minden évben egy emberre megbővült a cég, és akkor lett egy nagy, viszonylag hát Szegeden szerintem piacvezető kreatív stúdiónk. Egy bögrét fogok elkészíteni. Igen, és szerintem ez is jellemző rád, amennyire ismerlek, hogy szerettél volna egyrészt egy másik bögrét, de aztán azt mondtad, hogy nem baj, akkor a kreatív ember abból főz, ami van. Igen, abszolút. Meg, hogy nem állunk meg 3-4 színnél, hanem akkor próbáljuk az egész palettát. Nem, hát igen, annyira nagyon szép színek vannak, és az olyan, mint a legszívesebben megnyolnám ezeket így egyesével, tehát hogy így... Egyébként ez fontos neked, hogy sokféle módon érzékeled a dolgokat? Szerintem igaz, mindenkinek. Szerintem az olyan, hogy az 5, ugye, hát ezt a világot az 5 érzékszervünkön keresztül tapasztaljuk, és azért minél színesebb, meg sok ízűbb. Én nagyon szeretem a zenét is. Biztos, hogy mindenki minden szagolgat, meg nyalogat. Ugye az ember tegye ki magát minél több, pláne, hogyha kreatív szakmában dolgozik, vagy inkább szüksége van a kreativitására, akkor azt gondolom, hogy tegye ki magát minél több ilyen impulzusnak. Tehát ez azt jelenti, hogy szerintem az a célra vezető, hogy más iparágakból tegye ki magát impulzusnak. Ez még a saját ügyfeleimnek is ezt szoktam javasolni, hogy akinek pizzériája van, az beszélgessen olyannal, akinek mondjuk webshopja van. És akkor te magad is direkt nekimész ilyen új helyzeteknek?
mondjuk ennek a festésnek? Hát én igazából azt gondolom, hogy az élet az a komfortzónán kívül kezdődik, és emiatt én törekszem célirányosan így belesodorni magamat mindenfajta olyan helyzetbe, amiben nem érzem magam komfortosan. Nyilván ennek az a veszélye, hogy megszívom egyszer, tehát hogy de általában egyébként az a tapasztalatom, hogy nem szívom meg, tehát hogy így az univerzum az így támogat ezekbe a kísérleteimbe. Meg én egy ilyen kísérletezős vagyok, tehát hogy nekem rendben van az, hogy valami nem jön be. Van úgy kedvenc ügyfeled, hogy nem egy konkrét kedvenc, hanem aki olyan, hogy... És például... Hát figyelj, én azt gondolom egyébként, hogy mindenkihez tudok így kapcsolódni, és aki nem kedvenc ügyfelem, azokkal nem dolgozom. Aha. Tehát, hogy szerencsére már ugye eljött az a pont, hogy ha megvan a kémiánk, akkor dolgozunk, ha nem, akkor meg nem is vagyunk olyan produktívak. Aha. Úgyhogy, és igazából figyelni is kell arra is, hogy egy idő után tudunk-e egymásnak, mondjuk 3 év után vagy 4 után, ez nem egy házasság az ügyféllel, tehát hogy előbb kiég a házasságunk, és aztán szétmegyünk. Ezeket az embereket én nagyon tisztelem, meg nagyon szeretem, akikkel együtt dolgozok, meg nyilván, hogy ez egy nagyon bizalmi dolog, tehát hogy amikor együtt valakivel együtt vagy. És te szoktad kimondani, hogy ezt így ne csináljátok tovább, vagy ő? Nem, azt mindketten érezzük már, csak valamikor annyira túlhordjuk a gyereket, tehát hogy már érezzük azt, hogy ez így nem kóser, valamit kéne csinálni, vagy valami másképp, vagy tartsunk egy kis szünetet, és aztán utána, de ez így megtörténik, az olyan, mint az eső, tehát hogy senki nem felelős, csak esik az eső. Még egy nagyon fontos itt a marketinggel kapcsolatban, hogy amikor elkezdek egy céggel dolgozni, egy emberrel dolgozni, akkor van egy tudáskülönbségünk. De a közös munka során, pláne úgy, hogy mondjuk van olyan ügyfelem, akivel heti rendszerességgel dolgozok együtt, és ha végig gondolom, tudok olyan barátomat mondani, akivel 3 évig minden héten találkoztam, tehát a szüleimmel nem találkozok annyit, mint vele, tehát annyira megismerjük egymást, hogy ez, és annyi tudásra, szóval az a tudáskülönbség, ami az elején van, ez olyan, mintha te földszinten vagy mondjuk egyébként nincsenek ezek az emberek a földszinten, mondjuk a 3. emeleten vannak, én meg mondjuk a 10. vagy a 8., 9. És akkor hirtelen a 3. emeletre vagy a 2. emeletről fölviszlek a lifttel a 8-ra, ahol óriási kilátás van, és egyszerűen elámulsz attól az egész érzéstől, és ott azért a végén megszakod. Tehát, hogy tudod, hogy most már megy, akár van olyan ügyfelem, akinek megdupláztuk a forgalmát, és akkor amikor ezt megszoktad, amikor az így oké, akkor jön egy újabb, bármilyen marketing eszközt mutatok már, az olyan, mint hogy a 8. emeletről fölvinnélek a 10. emeletre, de akkor már nem áll el a lélegzeted, tehát akkor már nincs az, hogy de jó, ez micsoda magasságok, hanem hát ez ügyes, ez azért úgy egészen jó, ez azért bejött. Tehát, hogy kb. Ennyi. Azt hiszem Indiában hallottam ezt a mesét, hogy az ember halad, bent van a dzsungelben, és halad a templom, van egy fehér templom, a távolban, nagyon látom ezt a templomot, és haladok felé. És szépen megyek, és ahogy megyek az úton, a fűbe ilyen öklömnyi rubintok megjelennek, meg smaragdok, és azt elkezdem belepakolni a tarisznyámba. Ami egyre jobban húzza egyébként a vállamat, meg egyre nehézebb cipelni, de egyszerűen nem hagyhatom ott, értsétek meg. Tehát, hogy ezt egy öklömnyi rubintot nem hagyott az ember a fűbe. És ahogy ott a fűbe kevergek, és ott szedem be a gyémántokat és rubintokat a tarisznyámba, leszáll a köd. És már nem látom a fehér templomomat. Ahová a cél, ahová el kell, hogy jussak. És én sajnos ilyen vagyok, tehát hogy nagyon sokat dolgozok ezen, hogy ne ilyen legyek, de sőt a kollégáim szenvednek ettől a legtöbbet, hogy nekem minden héten van egy rubintom a fűbe. Tehát, hogy rengeteg emberrel konzultálok, rengeteg cégvezetővel dolgozok együtt, és olyan ötleteket, meg olyan projekteket látok, amire azt mondom, hogy figyelj, hogy hogyha most valaki az életét fölteszi erre, és holnap én ezt csinálom, akkor én ezt sikerre viszem, és nagyon gazdag leszek belőle, és nagyon-nagyon szuper. Egy baj van, hogy jövő héten is jön egy ugyanilyen ötlet, viszont csak egy életünk van, és el kell döntenünk, hogy mi a mi fehér templomunk, hova kell, hogy haladjunk. És nekem állandóan megkísértenek ezek a dolgok. Tehát, hogy így nagyon,
nagyon nehéz, állandóan csillognak a fűbe, és ráadásul még az ügyfeleim, még oda jönnek, és mutatják, hogy ott nézzem meg azt, hogy az egy gyerekfej nagyságú rubint, és hogy hülye lennék itt hagyni. Hogyha lecsupaszítjuk, akkor engem az izgat, hogy a velem való találkozás után, vagy az én könyvemet, hogyha elolvassák, akkor te jobb ember legyél, vagy jobb vezető legyél, mint ami voltál. És hogyha ezt így jól csináltam, akkor én elértem ezt a templomomat. Milyen lesz a bögrém? Hát színes. Egyik ismerősen fogalmazta ezt jól meg, amilyen a paraszt, olyan a krumplia. Tehát, hogy ez nagyon igaz. Tehát, hogyha meg akarjuk gyógyítani a céget, akkor először a vezetőt kell meggyógyítani. Hogy most az idézőjelben mondom a gyógyítani, mert most nem arról van szó, hogy mindenki beteg. Rendbe tenni, vagy... De igen, de hogy akkor inkább azt mondom, hogy nem a cégen kell dolgozni, hanem a vezetőn. És a vezetőnek meg nem a cégbe kell dolgozni, hanem a cégén. Tehát, hogy ezt egy kicsit rendbe kell tenni. Én nem tartom magamat egy ilyen szobatudósnak, tehát, hogy így most elmondom, hogy mit kell csinálni, hanem én azt szeretem, hogyha addig nyomlak ebbe, vagy addig segítelek, hogy meg is tud csinálni ezt. Elkezdtem így kutatni ebben kapcsolatban, hogy mi a megoldás, és akkor rátaláltam maga a coachingra, és aztán rátaláltam a Sárvágyi Gyurira, és utána az ő csoportjába elkezdtem ezt tanulni, és egy nagyon jó csoportom lett ott, amit gyakorlatilag az életemet is nagyban megváltoztatta, egy csomó mindent nekik köszönhetek. És aztán így rájöttem, hogy ez a coaching munka, az, hogy vezetői coaching, hogy valakivel egyedül foglalkozom, az nagyon nagy eredményt hoz. Egyedül egy baja van, hogy nagyon, hát a hatékonyság szempontjából nem egy hatástöbbszöröző módszer, de emiatt mondjuk tartok például csoportokat, ami direkt marketing mastermind csoport, ahol csak cégvezetőkkel dolgozom a saját marketingünkön, egyszerre mondjuk 4 előttel, 2 napot, és akkor az viszont egy nagyon hatékony. Összegyúrod akkor a coachingot és a marketinget, és a mastermind. Igen, de hogy nincsen, szóval az nagyon fontos, hogy nincsen külön cégvezető, meg nincsen külön magánember. Tehát, hogy az emberek így elkezdik így szétválasztani ezt, hogy ugye van a cég, mint hogyha egy szerep lenne, de hát ez nagyon nincs így. Nem mondom, hogy nem hiszek az önfejlesztésbe, de azt érzem, hogy egy másik embernek az energiája, az kell, hogy átlendítsen az állam. Tehát bent vagy egy mocsárba, nem tudsz a mocsárból kijönni, de hogyha valaki megfogja a kezedet, akkor tud egy irányba tolni, hogyha neked abban a szándékod van, hogy ki szeretnél menni. Tehát, hogy én hiszek abba, hogy magunkat nem tudjuk megműteni. Én ezt ilyen sajtelméletnek is hívom, hogy mindenki egy sajt, és mindenkiben máshol vannak a lyukak. És egymás sajtjában meglátjuk a lyukakat, de én a saját sajtomban nem látom. Tehát mindenkinek nyilvánvaló, hogy az én sajtom hol lukas, és az mindenki jól szórakozik rajta, mert ő rendkívül jól látja ezt. De én egyszerűen képtelen vagyok ezt meglátni. És ehhez viszont nagyon kell egy ilyen támogatói csoport, kell egy coach, vagy egy feleség, tehát akik rá tudják, akik rá tudnak mutatni a saját sajtodba a lyukakra. Volt már olyan, hogy valakinél a marketingtől és a cégétől annyira távol kerültetek a coaching által, hogy konkrétan már tényleg nem azzal foglalkoztatok, amivel oda kerültél, hanem ez nagyon sokszor előfordul. Tehát, hogy hát igazából ez egy olyan, hogy mindenki, imádja először mindenki a marketingest keresi, tehát, hogy mindenki tüneteket akar kezelni. És aztán utána egy kis beszélgetés után jön a mélyfúrás, és akkor utána rájövünk, hogy hol szorít a cipő. Hogyha máskor nekiállsz egy ilyen bármi megalkotásának, akár egy kampány, vagy valamilyen kreatív ötlet, annak hogy állsz neki? Van valami, nem is tudom, milyen bevett módszeret, hogy nálad az úgy tök jól működik, ha így ülsz le, vagy reggel, vagy este, vagy... Hát én azt gondolom egyébként, hogy nekem a reggeli óráim azok produktívabbak, de ugyanakkor este átgondolom, hogy mit kell csinálnom. Tehát, hogy én hiszek abba, hogy addig, amíg alszol, addig is a tudatalattid az foglalkozik ebben a témával. Ezért egy kicsit azt szoktam csinálni, hogy pihentetem a dolgokat. Tehát, hogy elkezdek rajta ötletelni, leírom. Nagyon fontos az, hogy ki kell írni. És akkor utána fogom és ott hagyom, és egész mással foglalkozok, és aztán megint mondjuk egy másnap reggel, vagy mondjuk este foglalkozok vele, kicsit írok, hagyom, és akkor másnap reggel megint. Tehát, hogy egy ilyen
Én azt szoktam mondani, hogy több lépcsőbe készül ez el. Tehát már, hogyha például névötletelés van, a kollégáimmal csináljuk, legalább 3 fordulós. Tehát, hogy azok a névötletek, amit mondjuk egy cégnek kitalálunk, vagy egy márkának kitalálunk, azok az ötletelések, az első ötletelés az, ami mindenkinek az eszébe jut. Tehát, hogy ami az a magától érthetődő névötletek. Igen, ami egyértelmű, ami mindenkinek eszébe jut. Tehát, hogy amikor valaki mondjuk csinál egy ilyen, mondjuk egy idősek otthonát, és akkor annak kell, akkor az, hogy őszidő, meg ezüsttölgy, meg nem tudom mi, ezek ilyen magától érthetődően egyből gyorsan eszedbe jutnak, és aztán a végén meg közben meg hogyha egy jó társasággal vagy, akkor mindig följön egy ilyen hülyeségfaktor is, tehát amikor röhögünk azon. Például az egyik ilyen idősek otthonának egyszer kitaláltunk egy szlogent, hogy itt élned, halnod kell. Tehát, hogy és ez kellően morbid, és aztán jól kirögjük magunkat, és aztán megyünk tovább. Ami összes ilyen ötletelésnél mindig a mennyiségre kell menni, nem a minőségre. Tehát, hogyha mondjuk ötletelünk, én nagyon sokat szoktam például gyakornokokkal együtt dolgozni, és ők nagyon-nagyon frissek, és nagyon rengeteg, és mindent ér, csak egymást nem lehet lehúrogni. Tehát nem lehet azt mondani, hogy hát ezt már próbáltuk, ez így nem fog működni, jaj, ez már van. Tehát, hogyha neked rád legyintenek egyszer, akkor lemegy a roló, és már soha nem akarsz ebben kapcsolatban így részt venni. Úgyhogy emiatt az a szabály, hogy mennyiségre kell rámenni, tehát hogy mindig mennyiségi ötlet legyen, és abból majd lehet desztillálni vagy nemesíteni egy olyan ötletet, amire azt mondom, hogy oké, ez így tök jó volt. Az embernek egy nagyon érdekes tulajdonság van, hogy tökölődik azon, hogy neki most csinál céget, vagy talánban van, fél évig talánban van, hogy most lesz-e holnap, vagy nem. Egyébként ha talánba vagy, akkor meg nagyon sok energiád elszívódik ebben. De amikor meghozod a döntést, hogy most már kell honlap, akkor viszont holnap utánra kell. És ez a hiba. De mondjuk ezt azért azt gondolom, hogy meg tudom magyarázni az ügyfeleimnek, hogy holnap utánra nem lesz weboldaluk, meg logójuk se lesz holnap utánra, és aki elvállalja, valaki elvállal egy arctervezést mondjuk egy hétre, attól menekülj el. Tehát, hogy az biztos, hogy férc munka. Amikor mondjuk egy könyv írásánál fogsz neki, akkor az is hasonló folyamat? Hogy érlelődik, és csak akkor ülsz le írni, amikor már ott van benned, vagy az közben, írás közben is tud érlelődni? Az úgy van, hogy először is megvan, hogy rájövök, hogy ez egy olyan téma, amire érdemes egyáltalán könyvet írni. Tehát, hogy általában fölcseszem magam valamin. Tehát, hogy például a QR kódos könyvemet azt azért írtam meg, mert meghívtak egy siófoki partira, és ott volt egy srác, aki egy ilyen nagyon kigyúrt gyerek, akinek egy nagy QR kód föl volt tetováltatva a vállára. És mondtam neki, hogy milyen zseniális ez az ötlet, mert hogy én azt hittem, hogy úgy van megcsinálva a QR kód, hogy az visz mondjuk egy doménnévre, vagy egy weboldalra, és akkor a doménnévre, hogyha a weboldalon kicseréled az idézetet bármire, akkor le tudod cserélni a QR kódnak a tartalmi részét, le tudod cserélni a válladon olyanra, amilyenre te akarod. És hát ugye most azt képzeljük, hogy mondjuk az a jó mondás, hogy amilyen a paraszt, olyan a krumplia, és ezt szívesen föltetováltatnánk rá, de lehet, hogy 4 év múlva, vagy 20 év múlva meg az lesz a mondásunk, hogy a végén minden jó lesz, és ha most nem jó, akkor még nincs vége. Mondjuk ezt szeretnénk föltetováltatni. És akkor gyakorlatilag kezdhetjük előről, ha ezt fölírnánk, de a QR kódnak köszönhetően, ha egy QR kódot használunk, akkor fél év múlva le tudjuk cserélni a QR kódnak a tartalmát, és én nagyon lelken megláttam ezt, és egyből azt képzeltem, hogy a srác így csinálta, és hogy mondtam neki, hogy hát ez milyen zseniális ötlet, mert ha a barátnődnek a nevét fölírod, meg a fotóját föltöltöd, és megváltozik, akkor csak kicseréled, és akkor nincs az, hogy nem tudom. Nincs az, hogy Móni 2014, Ibiza, és akkor ezt mondom, könnyen kicserélni, és láttam a srácon, hogy elfehéredett. Tehát, hogy nem így csinálta, hanem ő rendesen tényleg a barátnőjének a nevét így beletette, és remélem azóta is együtt vannak, tehát most nem erről van szó, hanem és akkor rájöttem, hogy az emberek mennyire nem tudják a QR kódot használni, és akkor abban azon az estén megfogalmaztam, hogy erről kéne írnom egy könyvet. Ez nem egy regényírás, tehát hogy nyilván regényírást, én még nem írtam regényt, úgyhogy ezt nem tudom megtanítani, de az, hogy ha van egy jó témád, vagy egy jó ügyed, akkor arról, hogy írd meg a könyvedet, erre nagyon jó technikám van. Gyakorlatilag 4 könyvet írtam, és már az utolsót az 1 hónap alatt megírtam. Ez egy kisebb könyv, de hogy
de hogy és ez nem egy olyan munka, ami, tehát mindenki azt képzel, hogy úgy megy a könyvírás, hogy a barátunktól kölcsönkérünk egy nyaralót, akkor magunkra zárjuk az ajtót, és 2,5 hónap múlva, miután kijövünk szakállasan, akkor kész lesz a könyv. De hogy ez nem így megy. Látunk pár filmet, amiben így történt. Igen. Egyébként érdemes elolvasni egy-két könyvet, például van a Stephen King, az írásról ez a könyvnek a címe, és a Stephen King ott gyakorlatilag leírja azt, hogy ő hogy írja meg a könyveit, és pedig az ő módszer, egyébként azt én is követtem, és azt jónak tartom, hogy reggel írni kell 1 vagy 2 oldalt, de úgyhogy mind vallásos rendszerességgel, tehát mindenkinek, tehát nincs olyan reggel, hogy reggel ne írjak valamennyit. Egy csomó ügyfelemnek ajánlom egyébként, hogy írjon könyvet. Pláne akik mondjuk árversenyben vannak. Tehát, hogyha van egy konkurensed, aki állandóan nyomorít, vagy veszélyt jelent rád, akkor érdemes a témádba írni egy könyvet, mert amikor a ügyfeleid elkezdik összehasonlítani veled, akkor te vagy a könyvírója, és te leszel egyből a szakértő. Tehát szóval egy könyv az nagyon sok dolgot tud az ember életébe hozni. És ez nem egy ilyen öntetszelgés, vagy egy ilyen önelmítási gyakorlat, hogy akkor most írtam egy könyvet. Nem az ego miatt kell. Igen, hanem egyszerűen annyi, hogy szerintem, és még egy nagyon fontos, hogy te 10-szer annyit, vagy 100-szor, sőt 1000-szer annyit tudsz a témádról, mint a többiek. Viszont az ember, amikor jó valamibe, akkor nem azt érzékeli, hogy de jó vagyok ebben, tehát mondjuk én kurva gyorsan futok, ami nem igaz, de tegyük föl. Akkor nem azt érzékelem, hogy én nagyon jó futó vagyok, hanem hogy milyen lassúak a többiek. Tehát, hogy az ember sose magát, tehát nem érezzük meg magunkban a tehetséget, tehát nem érzed azt, hogy te 100-szor, 1000-szer annyit tudsz erről az egész festésről, mert neked ez egy természetes. Ebbe eltöltöttél 10 évet, és kigyúrtad magad, voltál egy csomó oktatáson, és eljutottál erre a hegyre. Tehát te nem azt érzékeled, hogy te nagyon-nagyon profi vagy ebbe a dologban, hanem hogy a többiek mennyire nincs erről tudásuk, hogy mennyire gyengék, tehát hogy mindig azt érzékeljük, tehát teljesen az érzékelésünk az így megváltozik. Úgyhogy én azt mondom, hogy ha van egy ügyed vagy egy témád, akkor érdemes könyvet írni. És jó így kiírni a papírra ezeket a gondolatokat, mint az embernek maga miatt is. Van nálam egy jegyzetfüzet állandóan, és hogyha megyek mondjuk a városba, és látok valami nagyon jó témát, ami érdekes lehet a könyvbe, akkor azt így gyorsan leírom. Tehát, hogy látok mondjuk egy rossz ártáblát, akkor ezt fogom, lefotózom, és akkor azt mondom, hogy ez egy jó kis téma lesz, vagy mondjuk látok egy konfliktust, vagy mondjuk egy eladót, aki nagyon bénán szolgál ki, akkor ezt mondjuk beírom, hogy például volt egy ilyen rész, vagy láttam mondjuk, hogy olvastam egy nagyon jó történetet, egy ilyen amerikai szállodába, hogy reklamált a család, és akkor ezt tudom, hogy ez egy nagyon jó téma, és én igazából az egész könyvre ilyen információs csomagok halmazaként tekintek, tehát hogy inkább információs csomagocskákat gyűjtsél össze. És van rengeteg témád, az információs csomagocska, egy sztori, az is egy információs csomagocska. Vagy mondjuk egy módszer, az is vagy egy tipp, az is vagy egy trükk, és a végén lesz mondjuk egy ilyen 150 információs csomagocska, amit összeírsz, és akkor azt szépen elkezded, reggel fölkelsz, és ott lesz 40 információs csomagocskának a címei. És megnézed, hogy melyiket van kedved megírni. És hogyha megvannak ezek az információs csomagocskák ilyen kupacokban, akkor ezeket hogy rendezed be, hogy ezért mégiscsak legyen egy szerkezete? Azt titok. Gyakorlatilag az elménk ben nincs vákum, tehát hogy nincs az, hogy lebeg valami téma a semmibe, hanem mindig valamihez kapcsolódik. És akkor így születik egy ilyen ábra, ami van a könyv, van a fő témánk, ugye a könyvnek van egy fő üzenete, ami miatt az egészbe belekezdtünk. És akkor az egészet elkezdjük szépen, ezt az egész alapüzenetet, ezt elkezdjük szépen kifejteni, és akkor lesz 7 vagy 8 fejezetünk, a 7 vagy 8 fejezetbe elosztjuk ezeket a témákat, elosztjuk ezeket az információs csomagokat, és akkor elkezdjük így kiírni. Úgyhogy akit érdekel a téma, azt nagyon ajánlom, hogy jöjjön el erre a könyvírás szemináriumra, ez gyakorlatilag egy egynapos képzés lesz. És hát itt fönt Budapesten még a helyszín az még most van szervezés alatt. Amikor könyvet írsz, akkor
a közben mennyire vagy vizuális, tehát mennyire kell neked látnod a mindmap-et, vagy elég, ha fejedben van, mennyire látod magad előtt, nem tudom, a könyvet, akár a borítójával, vagy a sztorikkal. Aha, értem. Csak a kanyarig. Tehát csak a kanyarig kell látni. Tehát, hogy nem, ez nagyon fontos, hogy nem kell az egész könyvet látni. Per pillanat van egy információs morzsa, aminek mondjuk az a címe, mondjuk egy példát konkrétan, olvastam egy könyvbe, egy amerikai hotelbe történt, reklamációkezelésről van szó, az egyik könyvemben ezt le is írom, és gyakorlatilag az történt, hogy egy család az egyik délelőtt teniszezni akart. Apuka, anyuka, meg 2 gyerek. És kikölcsönözték a teniszütőket, tehát nem volt gyerek teniszütő, csak felnőtt teniszütők voltak, és hát nagyon csalódott volt a család, és viszont az igazgató éppen ott volt a recepción, és mondta, hogy oké, akkor várjanak 10 percet. Londinát gyorsan elküldte a sportboltba, és vett nekik 2 gyerek teniszütőt, és elmentek és teniszeztek. És délután 2-re az igazgatónak ott volt egy levél a nőtől, az anyukától, amiben lefoglalt a jövő évre egy teljes hosszú hétvégét a július 4-i ünnepre. És az a kérdésem, hogy ha lett volna gyerekteniszítő a recepción, akkor ők befoglalták-e volna jövőre, és hát a válasz az, hogy nem. Abszolút. Tehát, hogy nem az a kérdés, és akkor ez egy nagyon érdekes téma, hogy nem az a kérdés, hogy ne hibázzunk, tehát, hogy ne akarjunk hibátlanul szolgáltatni, hanem az a kérdés, hogy tudjuk azt élményé tenni, azt a hibázást, hogy a hibázásra adott válaszunkat hogy tudjuk élményé tenni. És akkor erről leírtam, ez kb. Ez egy ilyen fejezetnek a témája. Én nagyon szeretem magát a hibázás témát, hogy egyáltalán van-e hiba. Tehát, hogy ugye nem szeretünk hibázni, de hogy járt hozzám coachingra egy hölgy, egy vezetőbeosztásban dolgozott egy cégnél, és az volt a házi feladata, hogy minden nap el kellett követnie neki egy hibát, mert ő nem nagyon tudott hibázni. Tehát és nem is nagyon hát azt mondom, hogy nem is nagyon tolerálta a hibát. Tehát nagyon nehezen viselt, amikor a kollégái hibáztak, és azért az volt a feladat, hogy minden nap kövesse el egy hibát. És ez direkt. Tehát, hogy mondjuk ne parkolójegyet mondjuk ne rakja kocsidra, vagy... Úgyhogy de az a lényeg, hogy előre eltervezett hibának kell lenni, és egyik este ment haza, és benézett a konyhába, és azt látta, hogy tele volt mosatlannal az egész. És akkor ilyenkor fogta, és mondta, hogy akkor mindjárt elmosogat, és akkor rájött, hogy még aznap nem hibázott semmit, és mondta, hogy az lesz a mai hibája, hogy ott hagyja az egész mosatlant a francba, és nem fog ebben foglalkozni. És másnap reggel teljesen ledöbbent, mert másnap reggel jött be a céghez, és a takarítónő elmosogatott. És akkor így kötött a gipsz, hogy basszus, nem az volt a hiba, hogy ő eddig elmosogatott. Tehát, hogy sokszor azt képzeljük, hogy valamiben azt jól csináljuk, de közben akkor hibázunk. Ahol ez a hibázás, ez nagyon izgat, és emiatt a hibázásról fogok írni most. Tehát a következő, ami jövő novemberben lesz, annak az lesz a cím, hogy a hibák könyve. És gyakorlatilag hibázásról egy csomó mindent fogok írni, de sok cégvezetővel fogok ilyen mély interjúakat készíteni, tehát úgyhogy ez az álmom, hogy csináljuk egy jó könyvet a hibázásról, mert szerintem az egyébként mindenkit izgat, tehát mert nem nagyon szeretünk, valljuk be, hogy nem nagyon szeretünk hibázni, és szerintem ez egy nagyon jó, nagyon friss téma. Vagy nem szeretjük, hogyha tudnak róla. Hát az meg a másik, igen. Na és hogy áll a bögréd? Mindjárt kész. Hibátlan. Igen. Hát azt azért nem mondanám, de egyébként meg szerintem egészen. Tanulsz belőle. Majd meglátjuk. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki belőle. Tehát, hogy a végén, amikor kisül a hurka. Szó szerint a kemencében kisül, a kemencés bögre. Igen, akkor mi fog történni, vagy mennyire fog tetszeni, vagy mennyire nem. Tehát, hogy hát figyelj, van egy koncepció, hogy a reggel egyébként gondolkoztam, hogy milyen bögrét fogok csinálni, és aztán így emellett döntöttem, hogy lesz ez volt az elképzelés? Aha, igen, hogy egy ilyen lesz, és akkor már meglátjuk, hogy ez most jól fog-e kinézni, vagy azt mondjuk, hogy hát ez elég szánalmas lett, de az enyém. Nem fog rá senki mondani szerintem. Úgyhogy. Nekem egyébként azért tetszik, mert így bele lehet látni egy csomó mindent. Tehát nekem olyan kicsit, mint a Tetris,
Vagy így megtalálják a helyüket. Egyébként tényleg. A Tetris az nem jutott így eszembe, de egyébként tényleg olyan, mint a Tetris. Minden a helyére. Úgyhogy egy ilyen kis foltokból összeálltok. Hát azért mondom, hogy meglátom, hogy mi lesz a vége. Kicsit így kíváncsi is vagyok, hogy mit sikerül kihozni belőle. Na jó van. Szerintem hibázni nem tudsz. Vagy levonod a következtetéseket akkor belőle, amikor kiégett. Az biztos, úgyhogy hogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a sorsa, vagy mi lesz a vége. Jó, azt is megmutatjuk. Oké, rendben. Na köszönöm szépen a beszélgetést. Én köszönöm, hogy meghívtál, nagyon örültem.